Szavas, én véle vagyok. Szavas. Elkeredj a faszomba! Állja segít. Van nála tíz. Szevasz Béla! Szevasz, én Szanyi vagyok. Takarodjál! Mi van veled, te? Mit akarsz? Várjál, Adjál cigit! húzz a picsába. Adjál cigit, te! Olyan picsát, mint egy nőnek! Fogyjál meg. Erre sabban. Ám fogom meg a picsádat, hülye! Fogd Fogd meg a picsádat! Fogd meg a picsát! Mit akarsz, te? Ez egy nő! Csak átoparadtál egy férfivel, fogd meg a picsáját! Menj el magad. Tangát hord! Punája van neki! Csak ilyen látod, mondtam, hogy nő volt. Csak férfivel operáltatta magát, szőke haja van. Ez nő! Semmit. Hát egy bomba nő volt. Soj? Bomba nő voltál, nem? He? Egy bomba nő voltál, nem? He. Hát mondta, hogy bomba nő volt. Azt a biciklimó. Gyere végig ma! Várj, nem megy! Ura! Nem megy a bicikli! Ja? Ott a bicikli, vedd föl! Gyere ide! Mutassad meg, hogy kell csinálni. Nyomjad le, te gacsi! Nyomjad le! Nyomjad le!